Megjöttek a matricák, skacok! Mi a matricák? Kétnapos Street Art Fest Zalakaroson június 5-én és 6-án. Ott lesz még Busapista az Airi Maffiából és Bobakról. Lesz graffiti workshop a Bázis Storio voltából, ahol kipróbálhatod, hogy milyen jól tudsz graffitizni. A belépés ingyenes. Mindenképpen gyertek el és nézzétek meg. Megjöttek a matricák, skacok! Mi a matricák? Kétnapos Street Art Fest Zalakaroson június 5-én és 6-án. Ott lesz még Busapista az Airi Maffiából és Bobakról. Lesz graffiti workshop a Bázis Storio voltából, ahol kipróbálhatod, hogy milyen jól tudsz graffitizni. A belépés ingyenes. Mindenképpen gyertek el és nézzétek meg.